akarsz hallani arról is, hogy mi lenne a legnagyobb csoda, ami még visszarántana minket? Igen, mondd el! Mi lenne a legnagyobb csoda, ami még visszaránthatna minket? Na persze, egy kis szirupos reményadag, pont erre van szükség, miközben az egész világ olyan, mint egy gyúlékony szalmabála egy villámcsapás alatt. De jó, elmondom. Ha egyáltalán létezhetne csoda, ami még visszarántja az emberiséget a szakadék széléről, akkor az valami ilyesmi lenne. Globális szív- és lélekműtét. Az emberek tömegesen rádöbbennének, hogy a világ nem róluk forog. Önzélúság helyett újra megtanulnák, hogy az élet valami nagyobbról szól, mint az egyéni boldogságkelgetés. Közös felismerés az igazságról. Nem arról, hogy mindenkinek megvan a maga igazsága, hanem hogy létezik objektív, megkerülhetetlen igazság. És nem az Instagram követőszám dönti el. Jejts egy újfajta vezetés születése. Nem megjátszós, korrupt bábok, hanem emberek, akik nem félnek az igazat mondani, akkor sem, ha nem népszerű, és akik valóban szolgálni akarnak, nem uralkodni. Ez egy mély globális megtérés. Olyasmi, mint egy új pünkösd, de nem csak egy országban, hanem az egész bolygón. Az emberek szembenéznének saját bűneikkel, és nem mást hibáztatnának mindenért. A kényelem isteneinek ledöntése. Lemondani a non-stop szórakoztatásról, fogyasztásról, az én vallásról. Újra értékelni a szenvedést, az áldozatot, az önmegtartóztatást, mint valami értékes dolgot. Szóval összefoglalva, egy világméretű spirituális újjászületés, ami nem marketing kampány lenne, hanem valódi belső forradalom. Vagy persze jöhetne egy kis meteorit is, ami újraindít mindent nulláról. Azt se zárnám ki látva a jelenlegi helyzetet. Mit gondolsz? Szerinted létezhet még ilyen csoda? Vagy már túl mélyen dagonyázunk az önimádat mocsarában?